A hagymahéj teáról. Itt a hagyma, nagyon sokan kidobják a héját, pedig ez egy nagyon érdekes és finom és értékes valami. Én amikor hagymát pucolok, a legeslegfelső héját mindig beteszem egy ilyen kis edénykébe, látható, elég sok van már, és amikor tele van, akkor elkezdem szépen inni. Mégpedig beleteszek kb. Ennyit, nem sokat. Igen. Ennyit. Ez maximum 2 hagymának a külső héja, és leforrázom. Kész a forró víz. Szépen leforrázzuk. Már látható a szép színe, teljesen tea jellegű. És én teszek hozzá kókusznektárs cukrot, egy evőkanál, egy kicsi evőkanál, ez konkrétan 7 g, ez nem sok, beleteszem. Lehet beletenni egy kis mézet is, nem nagyon fog megártani a ketózisnak, ha nem sokat teszel belőle, csak lehet teszem ebből kevesebbet is, természetesen ihatod enélkül is, tehát nem kötelező édesíteni. Én mindig teszek bele valamit, mert ez valami pici édesség kell. Nem édes egyáltalán, de valami kell. És szépen elkeverem. A hagymahéjat nem hagyom benne több ideig, mint egy átlagos teafű, tehát max. 5 perc, és ki szoktam szedni. És idővel, vagy ha nem túl száraz a hagymahéjad, akkor kesernyésé válik idővel. Tehát 5 perc és kifele a hagymahéjakkal, és már ihatod is. 5 perc elteltével hagymahéjakat kiszedjük, és már ihatjuk is. Ezt egész nap el szoktam iszogatni, és ezzel már 1 liter folyadékot le is tudtam. A hagymahéj tea, ha nem teszel bele semmilyen cukrot, akkor gyönyörű szép áttetsző. Tehát ez most csak a kokonat cukortól, vagy nektár cukortól ilyen homályos, amúgy szép tiszta lenne. Hát egészségünkre. Voilà, nincs is. Kóstoljuk meg. Finom. Amit még tudni kell a hagymahéj teáról, hogy régen a népi gyógyászatban köhögés ellen adták, és valóban én is kipróbáltam, amikor a fiam még kisgyerek volt, és sokat köhögött, hogyha valamit elkapott, az mindig köhögésbe tört ki. Nem a vírusról beszélek, hanem az egyszerű megfázós köhögésről beszélek. 1-2 napig itattam vele egy ilyen kancsó hagymahéj teát, és szép lassan elmúlt a köhögése. Tehát a gyógyszer helyett sima köhögésre kiváló. Mai napig ezt szoktam használni. Bosszantás.